vagyok, az Arnold Komes projekt kitalálója, és itt ül velem Bartos Mihály, aki a Zabla kovácsolt alkatrészeit készítette. Misi, kérlek, mutatkozz be, mesélj magadról, mivel foglalkozol. Üdvözlök mindenkit, Bartos Mihály vagyok. Gyakorlatilag restaurátor vagyok, de a pályafutásom nagyobb részét mégis kovácsként dolgoztam végig. Abban a szerencsés helyzetben voltam, hogy amikor elkezdtem tanulni ezt a szakmát, az én mesterem, ő is restaurátor volt, de ő is kovácsolt inkább a munkája mellett. És ez nagyon megfertőzött az egész millió, úgymond a régi tárgyaknak a készítése, szeretete. Ez így ebből a szempontból egy nagyon jó együttállás volt, hogy ebbe az irányba tudtam elindulni. Gyakorlatilag most már lassan 20 pár éves. Igen. Szerintem sokan a közösségből, a hagyományozó közösségből nagyon sok érdekes rekonstrukciót látott tőled. Viszont azon túl, hogy tárgyakat rekonstruálsz és kovács munkákkal foglalkozol, szerintem van egy érdekes rész, amit még említsünk meg. Ugye a Kovács Művész C-vel kapcsolatban mesélj egy kicsit, röviden, és van egy kartkészítő táborotok, ami szerintem szintén nagyon érdekes. Igen, az egyesületünk, a Magyarországi Kovács Művész C, az már 30 éve, több mint 30 éve őrzi, fejleszti és próbálja életbe tartani a kovács művességet, és ennek a részét képezi mindenféle belső és külső ismerősöknek, látogatóknak szánt képzések, táborok, nevezzük táboroknak, ahol az ismeretanyag átadása és a szakma továbbéltetése van a középpontba helyezve. Említetted ezt a kartkészítő tábort, ez is abból a gondolatkörből táplálkozik, hogy ugye a szakmán belül nagyon sokan specializálódtak valamilyen részére a szakmának, tehát azért a kovács szakma sem egy ilyen átfogó, hogy mindenki ért mindenhez. És ha valakinek van olyan témája, amit nagyon szeret, amiből felkészül, amiben több gyakorlatot szerzett, akkor ezt egy ilyen nevezzük képzésnek vagy tábor formájában így bemutatja, átadja a többieknek ezt az ismeretanyagot. Van az egyből, amelyik mondom így az egyesületi tagoknak szánt belső képzés, és vannak olyan rendezvények, amelyik külsősök, tehát nem C-tagoknak szánt képzések. Ugyan volt ez a kartkészítő tábor is, ebben már 2 is volt. Az első évben különféle keresztmetszetű kartpenkéknek a készítésére fókuszáltunk, hogy az hogyan készülhetett, milyen szerszámozottság kellett hozzá. Az idei évben pedig hát nagyjából ezeknek a kartpenkéknek az ezekhez tartozó leggyakoribb markolat típusoknak az elkészítését próbáltuk körüljárni. Itt készült ez a klasszikus, laikusként ilyen végvári szabja, az a pálcás keresztfassal, illetve vallónkard, a dragonyos kardnak, ez a szép kis kosaras markolat szerelékei gombbal együtt. Igyekeztünk úgy jó komplexen előkészíteni ezt a dolgot, hogy ne legyen egyszerű dolga a résztvevőknek, legyen benne bőven szakmai kihívás, ahol meg tudjuk haladni a saját korlátainkat sok esetben. Nyilván legnagyobb részt ez a tűzihegesztés köré épült, de hát ettől szépen, hogy vannak benne olyan kihívások, ahol tényleg lehetőség van a szakmai fejlődésre. Igen, hát és azt látszik a munkáidon is, hogy egyre komplexebb dolgokat csinálgatsz, ez enyhe idézőjelben volt csak. Ezt még egy kézművesítőről sem kérdeztem meg, de mi a véleményed, mitől lesz igazán jó egy tájrekonstrukció, mire kell figyelni a készítőnek, mi az, ahol ezt legjobban meg lehet fogni? Kicsit bonyolult is a kérdés, de egyszerűen ezt nehéz megfogalmazni. Én teljesen más szempontból találkoztam ezekkel a tárgyakkal, nem mint műkedvelő, hanem elsősorban mint restaurátor. Nagyon sok tárgy fordul meg a kezemben, olyan módon, olyan részletét látom egy restaurálási folyamat során, amit egyébként más ember nem nagyon lát. Múzeológus se, régész sem, mert hogy például a tisztítási folyamatok során savas közegben egyébként most ugye a kovácsolt vastárgyakról beszélünk, olyan jelenségek
vannak a tárgyakon, amit egy már felületkezett, konzervált tárgyon már nem látszik. De menet közben rengeteg információt ad a készítés technikáról. Ezek lehetnek akár szerszámnyomok, de akár az anyagnak a szállelrendeződése, ez mind egy apró kis összetevője egy ilyen bonyolultabb, nagyobb komplexebb tárgynak, hogy hogyan készülhetett. És amikor tárgyrekonstrukciót készítünk, annak is több szintje van, hogy mennyire ragaszkodunk az eredeti készítés technikához. Egy olyan tárgyat szeretnénk csinálni, amelyik úgy néz ki, vagy egy olyan tárgyat szeretnénk elkészíteni, ami úgy is készült azon a módon, azokkal a fizikai jellemzőkkel bír. Hogyha ebbe az irányba megyünk el, akkor nagyon fontos, hogy az anyagminőség is hasonló legyen, megközelítőleg olyan legyen, mint az eredeti tárgyakon volt. A készítés technikai lépések nagyjából azokat próbálják elkövetni, ahogy az eredeti is készülhetett, és megmaradni abban a gondolatkörben, hogy annak az adott tárgynak a korában milyen technológiai eszközök, vagy milyen technológiák rendelkezésre, amivel ezek elkészülhettek. És akkor itt jönnek azok a problémák, hogy ma ebből mennyit tudunk mi megvalósítani, és hát, minél autentikusabban próbáljuk ezt elkészíteni, az a mi számunkra egyre nagyobb problémát jelent, mert hogy ki kell találni sokszor még a szerszámot is hozzá, hogy milyen segédeszközökkel készíthetnék. Igen, itt talán annyi háttérinformációt elárulhatok, hogy Misi már ezelőbb éppen azt mutogatta, hogy a egyes tárgyak milyen szerszámokkal készültek, miket készített hozzá. Elképesztően izgalmas, igyekszek majd róla képeket betenni. És akkor még egy olyan kérdés jutott eszembe, hogy elég sokat dolgoztunk már együtt, tehát elég sok tárgyak kapcsolatban volt már közös munkánk. Melyik az, ami emlékeid szerint a legnagyobb szakmai kihívások elé állított, vagy akár csak a legemlékezetesebb számodra? Pont hogy előbb beszéltünk róla, és említettem, hogy nem tudok így megnevezni egy tárgyat, mert hogy azt látni kell, hogy ezek a tárgytípusok, amikor jön egy ilyen felkérés, hogy csinálj egy ilyet, ez nem olyan, hogy az ember minden nap csinálja, és hogy én folyton kengyelt, vagy sarkon az ablát csinálnék. Legtöbbször ezek a tárgyakból az egyet csinálja az ember, sok esetben először. És mindegyiknek megvan az a szakmai kihívás benne, hogy kitalált, hogy hogyan épül fel egy tárgy, hogyan kell elkészíteni, mik a lépések, pont amit az előbb beszéltünk a készítés technikai nyomok alapján, ha ez hozzáférhető. Ez mindegyiknek megvan a maga kihívása. Én nagyon szerettem csinálni azt a bizonyos pénzverőtövet, ugye annak az én szempontomból az volt az érdekessége, hogy maga a testre egy lágyvasból készült, az ütőfelület, ami meg lett vésve, a minta az meg egy ráhegesztett acélkis korong. És ugye itt is az volt a nehézség, vagy a kihívás az én szempontomból, hogy hogyan tudunk úgy odafogadni a tárgyra bármiféle hegesztés nélkül azt a kis acéldarabot, hogy kibírja, hogy tűzben forgatom, mozgatom, és nem esik le a tetejéről. Szóval ebből a szempontból nekem nagyon emlékezetes volt. Egészen hasonló eljárással készült a kis szarvasüllő, annak is egy ilyen acélozott felülete van. Ott is teljes mértékben ugyanezt akkor már kipróbált technológiával sikerült összeépíteni nagyon jól a tárgyat a hegesztéshez. Igazából mindegyik emlékezetes. Mindegyikben volt valami olyan szakmai különlegesség az én számomra, amit előtte nem csináltam, nem próbáltam. Ezek alapján kijelentett, hogy a szakmai kihívásokat szereted. Ezek szerint igen. Akkor ez egy felhívás. Nem fogalmaztam meg eddig magamnak, de igen. Igen. Térjünk át a Gödöllő-Kerepesi zablára, ami itt van közöttünk a legalábbis rekonstrukciója. Ezt együtt néztük meg a Magyar Nemzeti Múzeumban először. Talán annyit elárulhatok, és lesz ugye több rész ebből a videóból, ahol az ötvös, ahol a vésnek is mesél magáról a tárgynak az elkészítéséről, aztán majd a kipróbálásról is mesélünk a tejkóvalónak a tulajdonosaival. De mégis, ugye első körben, amikor elmentünk, akkor veled mentünk el megnézni, illetve Erdős Sándor, aki jogleveles gépészmérnök, ő mérte le a mi nekünk szükséges méreteket, és te pedig a saját magadnak szükséges méreteket, illetve rajzokat készítetted el a tárgyról.
van valami olyan momentum, amikor megláttad a tárgyat, hogy az így megmaradt, hogy te jó ég, ezt hogyan csinálták, vagy egy megoldás felkeltette a figyelmedet a tárgyak kapcsolatban? Minden ilyen komplex tárgynál az első, hogy úristen. Akkor ráéreztem erre. Ez volt az persze. Igen, de ez, ahogy mondtam, én nagyon szeretem ezeket a tárgyakat, így mondjuk úgy megfejteni, hogy hogyan készülhetett. És sok olyan részlete volt, ami kérdéses volt, hogy hogyan készült, és nem is feltétlenül az a része, hogy hogyan rakták össze, hanem hogy melyik lépés melyiket követhette. Melyik része készült el először, és így tovább, és így tovább. Ugye még külön érdekes, hogy viszonylag kis anyagkeresztmetszetű. Ez tüzérhegesztésnél háttérben van ugye a tüzérhegesztés is. Ez mindig egy nagyon nagy rizikófaktor, hogy ne égjen az anyag hegesztés közben, melegítés során. Úgyhogy jó kis játék volt egyébként. Még egy dolog, ami nem teljesen a fogásárásról szól, de hát restaurátor is vagy, és ezért a véleményed, hát hogy is mondjam, mérvadó ebben a témában. Van egy érdekes téma a tárggyal kapcsolatban, ugyanis amikor először elmentünk megvizsgálni a tárgyat, akkor én úgy mentem el, hogy több kérdésem volt, mint amennyivel érkeztem. Tehát, hogy nem kaptam mindenre választ a tárgy megnézésekor, ugye nyilván laikus vagyok, tehát megnéztük nyilván Kovács szempontból, is, ha több eszemére az téves, mert te nézted meg, mi csak ott álltunk és néztük, hogy kell ezt csinálni. Illetve ugye a második alkalommal direkt azért került sor, mert az álladzó résznél, tehát itt ennél a résznél felmerült egy olyan kérdés, illetve az oldallemezeten és a pillangos vereteknél, hogy hogyan készült a díszítés. Ugye a konkrét szakirodalom azt írja, hogy berakással készült, ez már ott egyből kiderült, hogy ez biztos, hogy nem állja meg a helyét. Viszont tovább nem jutottunk, és akkor jött az ötlet, hogy akkor jöjjünk el még egyszer, és akkor Sohn Kristóf is nézze meg. Sohn Kristóf vésnök és drágakőfoglalással foglalkozik, és ő megnézte gyakorlatilag mikroszkóp alatt. Nagyon precíz a Kristóf, és nagyon is ért hozzá, és direkt úgy indult neki az egésznek, hogy szerszámnyomokat akar találni, hogy magyarázat, vagy hát bizonyítékot találjon arra, hogy vésett a dolog. Mert Kristóf ugye vésnök is, és eleve úgy indultunk neki, hogy hát a Kristóf meg fogja találni a tárgyaló nyomokat, ha vésnök. Ha vésett, mert hogy vésnök. Nem talált semmilyen szerszámnyomot, és ez emiatt arra a következtetésre jutott, hogy valószínűleg savval maradták. Mi is nekiálltunk savval maradni, de rengeteg problémánk volt belőle, egyszerűen nem sikerült. És folyamatosan ott pörgött ez a kérdés, hogy vajon azért nem talált nyomot, mert az a 800 év, amit a Földben töltött a tárgy, az kellően sok részletet eltüntetett, vagy pedig akár az 1900-es évek elején, 1800-as évek végén történő hát konzerválás esetleg hagyott rajta olyan sérüléseket, amivel nagyon sok részletet eltüntetett. Mit gondolsz ezekről a témákról? Hát ha Kristóf nem talált rajta szerszámnyomot, akkor szerintem más sem nagyon találna a szerszámnyomot. Az biztos, hogy ezeknél a tárgyaknál látnunk kell, hogy milyen körülmények közül kerül elő Földből, mindegyik más-más hatása van a műtárgyak felületére. Itt számít az, hogy milyen a közegnek a nedvesség tartalma, tehát nagyon sok minden. És igen, egy lehetséges forgatókönyv, hogy annyi elfogy a tárgy felületéből, oxidképződés és egyéb folyamatok mentén, hogy eltűnnek szerszámnyomok, készítés technikai nyomok. És az is egy járható út, vagy lehetséges út, inkább így fogalmaznék, hogy egy valamikori tisztítás, konzerválás, beavatkozás elvesz a tárgy felületéből valamennyit. Ez a restaurátor szakma is olyan, hogy szinte évről évről fejlődik, változik az, hogy milyen módon, milyen beavatkozásokkal lehet hozzányúlni egy tárgyhoz. És minél inkább megyünk vissza az időben, ez annál kevésbé volt etikai kérdés, hogy hogyan állnak egy tárgyhoz. Előfordulhat, hogy eltűnik róla. Volt, most nem akarok nevesíteni se múzeumot, se tárgyat, de előfordult
olyan beavatkozás nyom, hogy bizony csiszoló papírral végig van dörgölve egy fémtárgynak a felülete, hogy lejön róla az oxid. Ami egyszer még sok, azt mondja az ember, hogy oké, leszedem azt az oxid réteget, leszedek a tárgy felületéből is. És harmadik, negyedik alkalommal, hogyha ezt megismétlik, akkor már nagyon sok elfogy, előbb-utóbb elfogy maga a tárgy, hogyha ilyen módon kezelik. Szerencsére most már azért ennél szigorúbbak ezek a szabályozások, hogy hogyan lehet egy múzeumművításhoz hozzányúlni, de tény is való, hogy előfordulhatott régebben, hogy ilyen erőszakosabb beavatkozás történt. Értem. Beszéljünk egy kicsit az abla anyagáról. Ugye erről mi sokat beszélgettük a tárgyrekonstrukciója során, hogy milyen anyagból kell készülni és miért. Mert ezek, hogyha jól értem, akkor gyakorlatilag egymásból következnek, tehát hogy milyen technikát alkalmazta, a technikát az anyaghoz alakították ki, hogyha jól értelmezem. Mesélj kérlek egy kicsit, hogy mi volt a kiindulási alapanyag, miért ez, és ebből milyen technika következik. Igen, tehát ez mondjuk nevezzük úgy, egy kísérleti régészeti folyamat. Minden alkalommal, amikor egy műtárgy rekonstrukciót készítünk, bele kell helyezzük magunkat abba a gondolatkörbe és abba a technológiai környezetbe, ami a készítés, a tárgy születésének az idején rendelkezésre állt. És hát azt tudjuk, hogy egészen az ipari forradalomig a vasgyártás az nem sokan különbözött az őskohászat gyártásától. Hát sok minden változott, de az alapvetése, hogy egy ilyesmi jellegű anyagot tudtak olvasztani, ez megmaradt. Ez egy nagyon szivacsos szerkezetű salakkal és egyéb mindenféle szennyezőanyaggal tele szennyezett szivacs lényegében, vagy szivacs. És ugye arról azt kell tudni, hogy miután ez a kóból kijön, ezt elkezdik finomítani, ágyúrják, tisztítják úgymond az anyagot, de pont ez a fajta elrendeződése, hogy ilyen kis göbök és lyukak váltják egymást, ez az átkovácsolással egyfajta szál elrendeződést ad az anyagnak, tehát szálas szerkezetű lesz az anyag. Úgy kell elképzelni körülbelül, mint egy fát. Vannak rostjai, ennek a rostnak van iránya. Később ez hengerés irány volt, most igazából ez ott, amikor ez készült, akkor ezt még csak nyújtották, és nyújtási irányt határoztam meg, hogy merre fognak ezek a rostok menni. És tudni kell, hogy ezek az anyagok azért nem kiváló minőségű anyagok. Az anyagminőség is hektikus volt, mikor ott sikerült ugye az olvasztás, de nem egy homogén anyagban kell gondolkodni, vannak részei, amelyik szénben dúsabb, valamelyik kevésbé dús, vannak benne egyéb szennyezők, amik meghatározzák az anyagminőséget, de alapvetően azt el lehet mondani az anyagról, hogy egy lágy anyag, tehát kovácsolás szempontjából szépen jól lehet nyújtani, könnyebben lehet alakítani, mint a modern hojtacélokból készült szerkezetű acélokat. Viszont nagyon sok olyan tulajdonsága van a jó tulajdonságok mellett, ami a mi szempontból feldolgozás szempontjából előnytelen. Ilyen az, hogy ezek a szállelkedés mentén, a rostok mentén hajlamos lasadni az anyag. Nagyon nehezen viseli azt, hogyha például egy pálca végén vasítunk, lyukasztunk egyet, ott hajlamos szétnyelni. Tehát, hogy az oldalra ható rostokat szétfeszítő erőhatásoknak nem tart jól ellen az anyag. Éppen ezért következik az is, hogy főleg kisebb keresztmetszetű anyagoknál igyekeztek mindig minden ilyen kritikus csomópontot, vagy találkozási pontot inkább hegesztéssel megoldani. Ilyen esetben ugye itt is az ablánál vannak olyan csomópontok, amelyek itt ugye van benne hasítás, de az nem az anyag végén van. Az anyag végén lévő csomópontokat pedig hát hegesztették. Géptűzi hegesztésről beszélünk alapvetően. Ami nagy előnye ezeknek az anyagoknak, hogy nagyon szépen lehet őket tűzihegeszteni, nagyon jól ragadnak az anyagok, kiválóan alkalmas a tűzihegesztésre. És régen is ugye ez volt a megoldásuk, hogy hegeszteni könnyebb volt, biztonságosabban tudtak hegeszteni egy-egy csomópontot, vagy egy-egy tárgyat hegesztéssel kialakítani,
mint hasítással. Nem arról van szó, hogy nem tudtak volna hasítani, csak nem volt biztos a végeredmény, hogyha fölhasítják, azok nem fog felszakadni. Igen, a szálak mentén. Szálak mentén, így van. És nagyon sok egyébként, nagyon sok úgy mondom, hogy restaurátor, hogy sokszor van nálam olyan akár épületelem, korlát, pálca, bármi, van, ahol látszik, hogy meghasították, és bizony megnyílik az anyag a hasítások végpontjainál. Tovább szakad az anyag, úgymond. Ezzel számolni kell mindenféleképpen. Viszont, ha, ahogy mondtam, az autentikus anyagminőséget törekszünk, hogy azt próbáljuk egy műtárgyrekonstrukciónál elérni, hogy az tényleg hiteles legyen, akkor viszont ezeket az anyagokat kell előnyben részesítenünk. Na de manapság hogy jutunk ilyen anyaghoz? Ugye ez a nagy kérdés. Igen. Hát, hogy igen, pucavajból is lehet lenyújtani, de hát valljuk őszintén nem életszerű, hogy egy műtárgy másolatot azzal kezdünk, hogy csinálunk pucavasat, és kinyújtjuk, és majd az én szempontomból ez egy viszonylag könnyű helyzet, ugye bizonyos műemléki felújításoknál vannak olyan anyagok, amihez az ember hozzáfér. Ugye, mit tudom én, most nem kell nagy dolgokban gondolkodni, például falkötővasak, amik bizony egy épületből kikerülnek, mennek a mélytelepre. Betonhosszor ugyan a helyére, tehát ezek így előfordulnak, és azok kiváló alapanyagok például ehhez a fajta munkához. De ugyanígy lehet említeni a szekéralkatrészeket, amik szintén ráfog, és a többi. Ezek mind használhatóak ezekhez az ilyenfajta kísérleti munkákhoz. Viszont látunk, hogy ezek folynak. Tehát ezekből mindig egyre kevesebb lesz. Igen, ha jól emlékszem, akkor a buzogányi rekonstrukciós projektünknél volt egy igazán egyedi alapanyag, az arra egy pár szót mesélnél? Az konkrétan? Az konkrétan egy templom felújítás kapcsán egy kis oldal lépcsőnek volt ilyen kézléc és egy oszlop a korláthoz, ilyen kapaszkodó oszlop. Az ugye kikerült, tehát az nem került vissza, az nem az építéskori épületelem volt, ami a templomhoz kapcsolódott, és ugye ahhoz a döntés született, hogy az nem kerül vissza építésre. Ebből az ment a szemétbe. Tehát az nyilván én meg nem dobok ilyen anyagot. Miért dobnám ki, hogyha ez egy jó anyag, és például az erre is jó. És ezeket gyakorlatilag szemmel felismered? Tehát, hogy ott van egy, most laikusként egy darab vas, esetleg akár le is festve, gondolom lefestve, és akkor fel tudod ismerni, hogy ez valójában az a szálas dolog, amit te keresel. Ahogy mondtam, ez nagyjából azt úgy kell elképzelni, hogy ami 1860 előttről származik, az nagy valószínűséggel ilyen. Viszont előtte még nem létezett a technológia. Ugye az ipari forradalom után jelentek meg a folyt acélgyártás, tehát amikor már úgy olvasztották az anyagokat, hogy folyt állapotban olvasztották az acélokat. Előtte ez nem létezett, tehát minden, ami előtte készült, ez sok esetben, és nyilván nem lehetek benne 100%-ig biztos, hogyha látok valahol egy darab vasat, hogy az mikori. De például a környezetét látom, hogy honnan kerül ki, akár a elkészült munkának a stilisztikai jegyét nagyjából be tudom azonosítani, hogy ez melyik korból lehet, azért ez elég jó iránymutató arra, hogy érdemes megpróbálni ezt az anyagot, vagy nem. Értem. Teljesen biztos, csak azután lesz, hogyha beraktad a tűzbe és kipróbáltad, hogy milyen a... Én gondolom, akkor már látszik a szerkezete is jobban. Vagy az alakíthatóságából? Alakíthatósága, igen. Van egy másik nagyon érdekes olvasata ennek az egész projektnek, erre te hívtad egyébként fel a figyelmet, talán már a Nemzeti Múzeumban, amikor vizsgáltuk az eredeti tárgyat, és szerintem ez egy alultárgyalt dolog a szakmában, vagy hát a hagyományőrzés oldaláról, hogy milyen a tárgy felülete. Ugye ez a tárgy az úgy készült, hogy nem ért hozzá sarokcsiszoló. Ennek a miértjéről, erről tudnál egy kicsit mesélni, hogy tüntetted el róla a kovácsolás után maradt levét, miért úgy? Mert szerintem ez egy kifejezetten érdekes momentum a dolognak. Igen, tehát hogy azt látni, hogy egy nagyon komplex tárgy. Hogy egyébként is nehezen férne hozzá az ember bármilyen gépi eszközzel, de
mindennél én is arra törekszem, ahogy a korabeli készítők is próbálták ezeket a tárgyakat elkészíteni, lehetőleg készebb állapotra kikovácsolni őket. Minél kevesebb anyagot kelljen lemunkálni hidegen a felületről. Nem is nagyon állt rendelkezésükre erre olyan technológia, ami segítségükre lett volna. Nyilván voltak reszelők, voltak közszerű, meg vizes kövek, persze, ezek voltak ilyenek, főleg már későbbi időben. De ezeknek a hatékonysága az nem vetekedett azzal, hogyha készre kikovácsolja az ember a formát, és éppen csak a felületet kell megtisztítani. Nagyon sok tárgy ezek közül is nem tisztítottan került, vagy a felhasználásra, hanem kevésen. De egy külön kategória volt, amikor meg volt tisztítva a felület, úgymond tisztított munka volt. És maga az anyag felülete is, ha sarokcsiszolóval, közismerten reflexelően dolgozunk rajta, az is hagy nyomokat a felületen. Egy nagyon jellegzetes ilyen legyezős vonalkázás a felületen, ami a tárgy megjelenését nyilván rontja. Főleg, hogyha közelről megnézik. Ez egy műtárgyrekonstrukciónál, ha én innen közelítem meg, mert innen közelítem meg szakmámról adódóan, ez nem elfogadott, ez nem fér bele, ez a fajta felületképzés. Leginkább ők is, ha minden igaz, reszelővel, vagy valamiféle ilyen csiszolós, hántolós módon szedték le az oxidot a felületről, aminek van egy jellegzetes szerszámoma, ugye a különféle hosszanti irányba futó vonalkák. Ez jól látszik a tárgyakon, hogy meg van csiszolva, de inkább egy reszelővel, keményebb felülettel leszedve az oxid a felületről. Ez csak egy feltételezés a részemről, de azt is el tudom képzelni, hogy először valamilyen savas közegbe beáztatták, hogy az ledobja róla a felületi oxidot, és utána tisztították reszelővel. Azt tudni kell, hogy a cunder vagy reve, ami a felületen képződik, az egy rendkívül kemény felület. Nagyon gyorsan megeszi a reszelőknek az élét, ha önmagában tisztítod. Nyilván ezt ők is érezték, és annak idején egy jó reszelő sokkal nagyobb értéket képzett, mint ma, tehát nyilván jobban is vigyáztak rá. Úgyhogy valószínűleg volt valamilyen talán pácolási eljárást el tudok képzelni, vagy valami olyat, hogy magát az oxidot fellazítsák a felületről, leszedjék, és utána már csak finomítani kelljen a felületet. Nagyjából így. Egyébként ezt nem is meséltem, Kristóf, amikor megnézte mikroszkóppal, kb. Is felkiáltott, hogy még a szemcseméletet is meg tudnám mondani. Mert hogy mondta, hogy látszik a vasrészen ezek a párhuzamos csíkok gyakorlatilag, ami az anyag felhúzásából. Igen. Igen, tehát hogy még most is látszik kvázi. Amikor az első képeket ugye küldted folyamatosan a képeket a rekonstrukcióra, és amikor az első képeket megnéztem, nekem nagyon fura volt, hogy indítottad el a tárgynak a belső magját, hogy készítetted el. Én teljesen úgy gondoltam, hogy először a hegesztési csomópontot fogod megcsinálni, és akkor utána hajtogatod ki ezeket a részeket, ami aztán fogadja majd az oldalsó díszlemezeket. Nem így csináltad. Ez miért történt így? Van ennek valami szabálya, vagy következik ez is a technológiából, technikából, hogy így kell csinálni? Erről mesélj kicsit, kérlek. Ami a nehézséget szüli ezeknél a tárgyaknak, próbálom visszafejteni az alakításnak a menetét. Az mindig az a legsarkolatosabb kérdés minden olyan tárgynál, amit tüzélyegeztek készül, hogy mikor hegeztem össze az alkatrészeket. Illetve, hogyha egyszer elkészültek az alkatrészek, hogyan tudom ezeket úgy összefogni, hogy egyben maradjanak a hegesztésig. Ha összefogtam, hogyan fogom tudni a tűzben mozgatni az összefogott darabokat? Hogyan fér el a tűzben? Hol van a hegesztési pont a tárgyon belül, végén, közepén? Ez mind-mind olyan tényező, amit figyelembe kell venni a készítésnél. Nyilván abból induljunk ki, hogy ezeket a tárgyakat is régen így folyamatosan szórták. Tehát ez nem egy ilyen egyedileg elkészített. Ez lehet, hogy ebben az esetben igen, de egyébként mint tárgytípus. Ez föl van öltöztetve, de egyébként mint tárgytípus, ez egy ilyen teljesen hétköznapi darab volt. Nagyon sok párhuzama van az országban is. Ezt így tolták a kezükből. Ez egy rutinszerűen, könnyen, biztonságosan működő dolog volt.
Nekik is az volt, gondolom, az alapvetésük, hogyha megvannak az egyes alkotóelemek, azt ő könnyebben tudja kialakítani és mozgatni, ameddig egy darabot mozgat, nem egy ilyen ágas-bogas formát. Érdemes mindig a nagy keresztmetszet változásokat kialakítani először, és amikor az alkatrészek kész vannak, akkor csomópontban lehetőleg, ha van rá mód, akkor való az anyag végén legyen a hegesztés. Ebben az esetben ez adott volt, hiszen itt van ugye meghegesztve. Ez azért nagyon fontos, mert úgy tudom betenni a tűzbe jól. Ugye ott még arra is figyelni kell, hogy melegítésnél az egymás mellé kerüljenek az összehegesztendő darabok, ne egymás alá fölé, mert akkor más módon melegszenek, tehát egyszerre kell melegedni, egyszerre kell elérni a hőmérsékletet. Tehát egy nagyon át kell gondolni, hogy melyik lépést melyik után csinálom. És itt is az volt, ugye a tárgy formájából adódott az, hogy a végén van egy hegesztés, és mellette itt nagyon sok keresztmetszet változás van, amit a hegesztés után, hogyha már még itt mind a két oldalon van, ez nem férek hozzá megfelelően azokhoz a pontokhoz, hogy kialakítsam. Ami itt még nagyon nagy nehézség volt az én számomra, hogy méretelyesnek kellett lennie a darabnak. És ahogy mondtam, ez az első darab, tehát ebből nem készült több, ez maga a próbadarab. Ami a próbadarab, ami a végső darab is. Igen, tehát hogy itt is arra kell törekedni, hogy mindig az anyagmennyiséget nyújtsam el a már elkészült darabtól, és addig nyújtom, ameddig meg nincs a méretem. És akkor a fölösleget azt levágom, és akkor látom, hogy mit kell összerakni belőle, hol kell hegeszteni és hol kell hasítani utána. Föl sem merül bennem, hogy ezt másképp össze lehet rakni például, hogy kell alakítani. Egyszerűen nem találtam rá jobb megoldást. Nyilván a hasítás ebben az esetben nem jön szóba. Az látszott az eredeti darabon is, hogy az bizony meg van hegesztve. Azon a ponton még pedig ugyanígy adta magát, hogy ez nem készületett másként. Értem. Ha jól értem, ezeknek az anyagoknál abban, tehát a korszakból gyakorlatilag jön az, hogy ezek nem ötvözött anyagok, inkább csak szennyezettek. Ezek mennyit rontanak ezeken a tulajdonságain, tehát akár az ellenállási képességén, akár azon, hogy hegeszthető-e, nem hegeszthető-e, ezzel kapcsolatban mit tudsz elmesélni? Ez a útörő része egyébként, amikor elkezd ezeket az anyagokat megmunkálni, nagyon sokszor jön szembe olyan, hogy nem úgy reagál, mint ahogy várom. Például előfordul sokszor az, hogy vörös törékeny az anyag. Az általában nem vagyok igazából nagy szakavatott szakértője ezeknek a anyagszennyezőknek, de például a foszfor az nagyon sokat fel van dúsva a foszforral az anyag, az elég sokat tud rontani az alakíthatóságán. Nagyon sokszor, de régen is ötvözésről ebben a formában, hogy ma értjük, így nem beszélhetünk róla, nem adtak hozzá plusz fémet, hogy más anyagot nyerjenek belőle. De biztos, hogy kísérleteztek többféle vasérccel, és empirikus úton nagyon-nagyon sok mindenre jutottak egyébként. Akkor volt probléma, hogyha kiürült mondjuk egy bánya, és elfogyott az a vasérc, amit ismertek. És bizony, hát ez azért, és nem csak Európáról beszélünk, hanem így általában a vasfeldolgozásról, globálisan ez mindig egy nagy anyagminőségbeli változást is okozott. Ugyanakkor a kovácsok szempontjából és a feldolgozás szempontjából is fontos volt, hogy ha egy mód volt rá, akkor ugyanabból a hámorból szerezzék be a vas alapanyagot, mert ők azt ismerték. Ez főleg a hőkezelésnél, a hőkezelési eljárásoknál volt nagyon fontos, hogy egy olyan anyaggal dolgozzanak, aminek az anyagminőségét ismerik. Ugyanis lehet, hogy kidolgoztak egy nagyon jó edzési, hőkezelési eljárást egy olyan anyagra, aminek 0,55% volt a széntartalma, de ez ugyanaz nem biztos, hogy működik egy 0,8%-os széntartalmú anyagnál, ami előfordulhat, hogy feldúsul egy anyag, és ott már az nem működik úgy. És mondom, hogy mindenféle alapvetően empirikus úton szerezték a tapasztalataikat, ezért ők is próbáltak ragaszkodni az állandósághoz, beszerzésből is, meg az anyagminőségből is.
sokszor ez nem volt adott, tehát ez már egy más kérdés. De a szándék az meg volt. Igen. Emlékszem egy olyan történetre, amikor nem is tudom, melyik rekonstrukciós munkákat csináltuk pont közösen, és említetted, hogy amit anyagot tudtál szerezni, az egyszerűen megmunkálás közben, ez is egy szálas anyag volt, esett szét. Ez miért lehetett? Ez miből következik? Valami szennyező, talán foszfor. Sok foszfor az elképzelhető. Ezt úgy kell elképzelni, hogy az megmelegíti, elkezdem nyújtani, és mint a kásai szélesít, de például simán előfordul, hogy egyszerűen csak keresztirányba szétszabad az anyag, megrepedezik az anyag. Ebben már azóta többször belefutottam ilyen anyagminőségbe. Legutóbb például pont egy kerékráv volt az alapanyag, és ott bizony keresztirányba szakadt az anyag. Érdekes módon nem hosszú irányba a szára, hanem eltöredezett az anyagfelülete konkrétan. Valamilyen feldúsult színezés. Nem tudom pontosan, ezekből nem készültek így anyagvizsgálatok, Igen, értem. mert nem készülnek belőle. Mert ez már abszolút szemét, tehát gondolom, ezt már senki nem fogja tudni felhasználni. Persze be lehetne újra olvasztani, és újra gyártani belőle kucavasat, hát ha az új finomítási folyamatban más anyagokkal összekeverve ezt lehetne javítani. Ez lehet, hogy egyszer meg fog történni. Amikor már elfogy Igen, de gyanítom azért ez nem az én életemben lesz, hogy elfogy az anyag, de igen. Még ami nekem felmerült egy kérdésem ezzel az egésszel kapcsolatban, ugye, hogy a tárgyat, hogy összerakod, a folyamatos kovácshegesztések miatt állandóan újra melegíted. Ettől nem lesz egyre ridegebb és ridegebb, törékenyebb a tárgy? Nem, hát ez ilyen általában a magasan ötvözött acéloknál fordul elő, hogy érzékeny a melegítésre, és minél többször melegíted, annál nagyobb esély vannak, hogy romlik az anyagminőség. De ezeknél az anyagoknál itt lágyvasról beszélünk. Igen, tudom, hogy nem lehet kimondani, hogy lágyvas, mert nem lágyvas, hanem acél, hiszen van benne valamennyi szén, mint ötvöző, de mégis a köznyelv ezt lágyvasként ismeri, hivatkozik rá. Így gyakorlatilag azt kell látni, hogyha betartjuk az alapvető kovácsolási szabályokat, tehát egy bizonyos hőfok alatt nem kovácsoljuk, tehát nem alakítjuk a keresztmetszetét. Amikor már leül ilyen egészen sötétvörösre, már szinte nincsen fénye, tehát már nincsen színe, majdnem szürke, akkor már az alatt nem érdemes alakítani, kovácsolni, illetve nem szabad túl melegíteni az anyagot, tehát ez a klasszikus fehérízás, amikor már szórja a szikrákat, a hegesztéshez fölmelegítjük erre a hőmérsékletre, de hogyha nagyon sokáig tartjuk ezen a hőmérsékleten, és hogyha rendszeresen ezen a hőmérsékleten tartjuk, akkor előfordul, hogy szétesik maga az anyag, tehát hogy elégetem az anyagot, és alakításnál széttöredezik, szétesik. Ha ez előfordul, hogy itt túlmelegítettem, és egy olyan szemcsedurulás jön létre az anyagban, amit már nem tudok visszafinomítani az átkovácsolással, akkor én akkor tönkre tudom tenni az anyagot. De az, hogy én hányszor, normális keretek között hányszor melegítem és mennyit kovácsolom, az így nem érezhetően nem mondta az anyagminőségem. Elég hosszú folyamat volt ez az abla elkészítés. Ugye a nulladik pillanattal, amikor elmentünk megvizsgálni, utána egy évig készült, nem nálad, tehát te voltál az, aki először igazából végeztél a terészeddel, de úgy gondolom, ahogy beszélsz róla és amiket elmondasz, hogy számodra is egy emlékezetes darab volt. Mi volt mégis az, amit így ki tudnál emelni az ablakkészítési folyamatai közül, ami számodra a legjobban megmaradt, legnagyobb kihívás volt akár, vagy a legemlékezetesebb? És mondanám, hogy tűzihegesztés, de nem, hanem konkrétan a mérettartás. Tehát az, hogy a megfelelő keresztmetszettel, a megfelelő hosszban sarokpontok legyenek, ahol vannak. És mondom, az abból a szempontból volt itt érdekes, hogy tényleg ragaszkodni kellett a méretekhez. Ez volt az instrukció részéről, hogy milliméterre legyenek meg azok a méretek, mert hogy fontos. Normál esetben egy kis eltérés, néhány százalékos méretbeli eltérés nem szokott problémát okozni, mert hogy az arányok megvannak, akkor ez nem egy érezhető különbség. De mivel nagyon kellett tartani ezeket a határokat, én ezen
legtöbbet nem kínlottam, hanem ez volt az a része, amelyik leginkább aggasztott, hogy ne lépjem túl. Ha túlnyújtom, hogy zömítem vissza, hogy meglegyen a méret, szóval ezzel játszottam a legtöbbet. Ezt Sáv is egyébként elmesélte, aki az ötvös részeit csinálta a tárnak, hogy ő is a méreteken aggódott, de főleg azért, mert hát ez rákerül egy állatra, és hogy annak kell lennie, és ugye az egész úgy készült, hogy az állatot, amire végül is rátettük, nem is láttuk még sose, tehát hogy igazából a zablához keresnünk lovat, körülbelül így nézett ki, úgyhogy nem te voltál ezzel az egyedül, aki a méretek tartásán aggodalmaskodott. Ez egy pozitív aggodalmaskodás szerintem. És akkor egy utolsó kérdésem maradt, hát nem kifejezetten az ablára vonatkozik, hanem az egész harmadhomos projektre, hogy elég sok tárgyat csináltál ez a projekthez. Mi az a tárgy, amire a legszívesebben gondolsz vissza? Még mindegyiket szerettem csinálni, tehát hogy ezek mindegyike tartogatott valami olyan technikai megoldást, ami a számomra nagyon érdekes volt benne kihívás, hogy kitaláljam, hogy ez ha elkészül, akkor tényleg úgy nézzen ki és úgy tudjon működni, ahogy ezt elképzeltem. Talán a sarkantyún voltak olyan részletek, amivel többet kellett kísérleteznem. Az nem az első darab. Jó. Nagyon szépen köszönöm a részvételedet a projektben, meg hát azt is, hogy rendelkezésünkre álltál erre a kis videóra. Lesz még Misivel pár rész, többek között a sarkantyúról is fog egy rövid videóban beszélni, és fog a kengyerről is, ez egész biztos. Köszönöm szépen én is a lehetőséget. Szépen köszönöm.